Szeretettel. Nem hangzik még? Haló. Sziasztok! Szeretettel köszöntelek titeket a vasárnap esténknek. Ezen a félig meddig special edition-jén. Most a dicsőíteni fogunk elég sokat, meg fogunk együtt imádkozni. If you're an English speaker, you go to the back, then right there on the left you'll find a very sweet lady who will help you understand what's going on. Ha magyar vagy, akkor ennek a két mondatnak semmi jelentősége nem volt számodra. Szóval itt vagyunk, hosszú lesz a mai dicsőítés, és nem kérem mindenkitől, hogy végig maradjatok állva, de akinek van kedve, az most álljon fel, és kezdjük így ezt a dicsőítést, és aztán, ahogy érzitek, és imádjuk az Urat, keressük az ő arcát ezen a mai napon. Ez egy tök különleges lehetőség, hogy ismerhetjük Istent, és hogy imádhatjuk őt, és ragadjuk meg ezt az alkalmat. Minden lélek áldja Istenünk, minden lélek áldja Istenünk. Minden lélek, minden lélek áldja Istenünk, minden lélek. Minden lélek áldja Istenünk. Minden lélek áldja Istenünk. Minden lélek áldja Istenünk. Dicsérünk, Reggel!
szeretnék egy újat megtanítani nektek. Az a cím, hogy vére megtisztított, véred megtisztított. Nagyon egyszerű a refrénje, de én most elsősorban a bridge-et szeretném megtanítani. Ez egy bátorító dal, és arról szól, hogy nem kell félnünk semmitől. És így szól a refrén, hogy véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított, nem kell félnem már. Nagyon egyszerű, megpróbáljuk együtt. Véred megtisztított, minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított, nem kell félnem már. Nagyjából megvan? Kb. Próbáljuk meg. Véred minden bűntől megváltottál. Véred megtisztított, nem kell félnem már. Véred megtisztított, minden bűntől. Véred megtisztított, nem kell félnem már. Ez lesz a refrén, nagyon könnyű, és majd, ha odaérünk, akkor kérlek, hogy énekeljétek velünk, meg egyébként is próbáljátok becsatlakozni. Jó? Oké? Okay? Szuper. Akkor. Egyébként nem fogunk rengeteg új dalt játszani, de ezt szerettem volna ma bemutatni, vagy elkezdeni játszani itt a Gyülibe. Kezdjünk bele! A kegyelem csodája. A kegyelem csodáját ünnepli a szívem. Bűnös ember voltam, te teremtő Isten, lehajoltál hozzám, átöleltél engem, véreddel megmostál, reményt adtál nekem, a megváltás örömével töltesz meg. Véred meg tisztított, minden bűntől megváltottál. Véred meg tisztított, nem kell félnem már. Véred meg tisztított, véred meg tisztított, minden bűntől megváltottál. Véred meg tisztított, hatalmától,
Yeah.
Jézus kegyelme, tartja a lelket bennem. Jézus kegyelme, tart életben, tart életben. Jézus jóságot vezet bűnbánatra engem. Jézus jóságot bűz engem.
Yeah.
az Ura, áld az Ura, egyedül őt imád. Zengj úgy, mint soha még, őt dicsél, a lelkem csak téged áll. Lelkem áll.
nyitva áll a mennyei hely, ahol jelenléted várnál. Ez a hely az irgalomé, mégis hódolattan lépek hozzád. És én arcra borulok, mert a fényed rám ragyog, és én arcra borulok, dicsőség.
Az életem tiéd, az életem tiéd, nem magamnak élek már, az életem tiéd. Az életem tiéd, az életem tiéd, te szerettél először, az életem tiéd, az az életem tiéd, visszajössz és hazaviszel, az életem tiéd. Köszönjük azt, hogy a szívünkben már ott élsz, drága mennyei édesatyánk. És valóban egy élő, csodálatos Isten vagy. És köszönjük, hogy neked adhattuk az életünket, és köszönjük, hogy te ezt komolyan vetted. Hálát adunk mindazért, amit a mai napig tettél az életünkbe, és köszönjük azt, amit a jövőben tervezel. Kérlek, Uram, hogy áld meg az egy hátralévő részét a te hatalmas nevedben, a Jézus nevében. Amen. Amen. Kérlek, hogy üljetek le. És folytatni fogjuk az egész estés dicsőítést, de rövidebb, kisebb blokkokat fogunk beiktatni, amikor imádkozni fogunk. És az első imatémánk az egy egyéni imádkozás lesz, amikor nem kell senkinek bemutatkoznod, legalábbis nem az imádság miatt, az majd a második lesz. Úgyhogy jól nézd meg, hogy ki mellett ülsz, mert lehet, hogy vele fogsz imádkozni, ha csak sunyiba el nem tűnsz. De a lényeg az, hogy az első ima alkalomnál nem kell senkivel beszélgetned, csak az Úrral.
És egy pár gondolatot szeretnék megosztani veletek, hogy mi lenne az az ima terület, amiért imádkoznánk. És ha van nálatok Biblia, akkor kérlek, hogy nyissátok ki, vagy a telefonba lapozzatok oda. Ez az Efézusiakhoz írt levélnek a 3. fejezetének a 19. verse. Bár ezt emberi értelemmel fel sem lehet fogni, én mégis azért imádkozom, hogy átéljétek, és igazán megismerjétek a Krisztus szeretetét, és ezáltal Isten maga töltsön be titeket teljesen. Pál apostol azt mondja, hogy én szeretnék valamiért imádkozni értetek. Ez a valami pedig az, hogy megismerjetek, megtapasztaljátok, átéljetek, igazán a tiétek legyen valami. Valami, ami nélkül hiába való minden. Azt mondja, hogy én azt szeretném, hogy megismerjétek, mennyire szeret titeket az Isten. Amit amúgy én se tudok felfogni, mondja ő, és senki más sem. De ez nem egy lerágott csont, hogy Isten szeret minket. Nem egy matrica, amit az előtted lévő kocsin olvasol, hanem ez egy nagyon valóságos élmény lehet. És azt mondja Pál apostol, hogy ő imádkozik azért, hogy mi megismerjük, hogy mennyire szenvedélyesen szeret minket az Isten. Mennyire valóságos ez az ő szívében. Egy mindent elsodró, a halálig kitartó szeretetről beszél. Egy olyan állapotról, amiből őt nem lehet kizökkenteni. Valamiről, ami a halált is legyőzi. És azt mondja, hogy ez a ti örökségetek. Ez az, amivel be lehet teljesednetek. És ez alapvetően fontos akkor, ha mi hívők vagyunk. Mert csak ebben van biztonságunk. Ez lehet az identitásunk. És amikor mi imádkozunk az Istenhez, akkor mi egy olyan Istenhez imádkozhatunk, akiről tudjuk, hogy odáig van értünk. Hogy ma, akárhogy jöttem ide, szerelmes belém. Mindegy, hogy mit vettem föl, mindegy, hogy milyen a sminkem, mindegy, hogy kire néztem csúnyám, hogy milyen bűnöket titkolok, hogy milyen régóta nem is köszöntem neki, mindegy. Ő ebből az állapotából nem tud engedni, hogy szenvedélyesen szeret. De nem fog tanítani, mert ima alkalom lesz, de a lényeg. Szóval azt mondja, hogy ezzel teljesedjetek meg. Tehát lehet egy kicsi belőle, meg derékig, meg így mellmagasságig, de lehet fedni a fejünket is ezzel. Tehát van több az Úrnál. És azt mondja, hogy kérjetek, hogy legyen több nektek ebből. Mert két dolog nem fér meg az emberbe egyszerre. Vagy a szeretettel teljes, vagy félelmek vannak benne. Olyan félelmek, amiket senkinek nem mond el. Olyan félelmek, amik gyötréseket hoznak. Olyan félelmek, amik megbénítják őt. És az egyik a másik ellensége. Kioltja a másikat. Vagy félelemmel teli életet élek, és az Isten szeretete számomra egy mondat, ami nem sokat ér, mert a félelmeim nagyobbak ennél, vagy Isten szeretete teljes bennem, és akkor ez a mennyei szeretet, ez az 1 János 4.18 alapján kiűzi a bennem lévő félelmeket. Nem tudnak egy helyen meglenni a testembe. És lapozunk is oda, 1 János 4.18. Ahol Isten szeretete uralkodik, ott nem marad hely a félelem számára, sőt, amikor ez a szeretet egészen kiteljesedik, minden félelmet kiűz belőlünk. Amikor az Isten szeretete uralkodik bennünk, akkor amikor ez kiteljesedik, amikor az én identitásom az, hogy akármit tettem, akármit gondolnak rólam az emberek, én az vagyok, akit szeret az Isten, és szabad vagyok a félelmektől, akkor ott nincs hely a félelemnek. El tudok szakadni attól, ami a múltam. El tudok szakadni attól, ami a mai napig engem fogságban tart. Szabad lehetek a félelmeim súlya alól. Bármi az. És igazából ez a félelem az, ami minket megakadályoz abban, hogy úgy éljünk itt a földön, ahogyan Isten megálmodott minket már az anyánk méhében. Pál apostol azt mondja a Galata levél első fejezetének 15. versében, hogy
A mindenható Isten már az anyám méhében kiválasztott engem, és elhívott engem, hogy az övé legyek. Viszont a félelem megakadályoz minket abban, hogy úgy éljünk, ahogy Isten megálmodott minket még a születésünk előtt. De Istennek van egy célja az életünkkel. És ha mi odaadtuk neki az életünket, ahogy énekeltük itt az utolsó dalban, ha valóban mi vele vagyunk szövetségben, és egyek vele, akkor mi élhetünk úgy, ahogy ő megálmodta a mi életünkre, mert az anyánk mélyébe előtt. Adott egy elhívást az életünkre. Egy olyan utat, amit mi nem tudunk kitalálni. És az első imádságunknak az lesz a célja, és melegítsetek, mert mindjárt kezdünk, hogy rakjátok le a félelmeiteket az Úr elé. Te tudod, hogy mitől félsz. A múltadból, a jelenedből, és a jövődből. Te tudod, hogy mi az, ami neked fáj. És nem is kell, hogy másnak elmond. Csak vidd az Úr elé, és tedd le. És kérd, hogy az Isten szeretete árassza el a te lényedet. És töltse be azt a helyet, amit éppen leraktál a kereszthez. Hogy az ő szeretete legyen teljes, és a félelem múljon el a te életedből. Hogy szabad lehessél arra, és még ez is az ima része lesz, hogy megtudd, mi a te elhívásod. Hogy az az élet legyen a tiéd, amit Isten megálmodott rólad. Mert ez vagy te. Ez a te életed. Isten álmodott rólad valamit, a félelmeid viszont lebénítanak. Tedd le a félelmeidet, és tudd meg, hogy ő mire álmodott meg téged. És lehet, hogy már szólt, és már múltban emlékeztetett. Emlékeztessen ma is, és erősítse meg azt, hogy te ki vagy az ő számára. És lehet, hogy még nem tudod, még sejtésed sincs. Hát kérdezd meg tőle, és utána folytassuk a dicsőítést. Jó? Úgyhogy lekapcsoljuk a villanyt, és a sötétben senkitől sem zavartatva, félhangosan, név nélkül menjetek be az Úr elé, és utána folytatjuk az estét.
Hálát adunk teljes szívünkben, és imádunk téged. Imádunk téged, örökkévaló, dicsőséges Istenünk, édesatyánk. Köszönjük, hogy te legyőzted a gonoszt, és legyőzted minden erejét. És köszönjük, Uram, hogy minden győzelmedet nekünk adtad. És Uram, lerakjuk el ide félelmeinket, az aggódásainkat, a hitetlenségünket, a saját terveinket. Szabadok akarunk lenni ennek a súlyától, ennek a fájdalmától. És csak élvezni azt, hogy szeretsz minket. És köszönjük, Uram, hogy te mint halálig szerettél minket. És köszönjük, ez a szeretet győzte le a halált. És ő ezt támasztott föl téged. És ez él bennünk. És ezt tart meg. És ezzel akarunk beteljesedni. És ez a mi identitásunk. És ez a mi valódi lényünk, hogy szeretsz minket. Hogy szerelmes vagy belénk. Hogy nem vádolsz. Hogy nem büntetsz. Hogy nem változol. Hanem te elkötelezetten, szenvedélyesen szeretsz minket. És ebbe akarunk megnyugodni, és ezt vegyen el minket. És Uram, köszönjük, hogy te elhívtál minket. A születésünk előtt már, Uram, te egy tervet adtál az életünkre. És szeretnénk valóban a te elhívásodat megélni, elfogadni és megköszönni. És hálát adni, hogy ilyen magas életet adtál nekünk, hogy ilyen nagy a te elhívásod. És szeretnénk úgy élni mai naptól, Uram, hogy ez a szeretet, Uram, motivál minket, hogy elfogadjuk és válaszolunk a te hívásodra. És köszönjük, Uram, hogy nem kell, hogy céltévesztetten éljünk, hanem élhetünk a te szerves részedként, a te tervedben. És te velünk vagy, és bátorítasz, és vigasztalsz, és vezetsz, és szeretsz. Legyen áldott a te neved. Jézus nevében. És mindenki mondja, ámen. Évi fel fogja olvasni egy-két verset abból a részből, ahol van. És igazából szeretném, hogyha ezt egyfajta gondolkodásra szánnánk, ezt a 3-4 percet, amíg játsszuk ezt a dalt Isten szeretetéről. Ti szomjazók, mind jöjjetek vízért, még ha nincs is pénzetek. Jöjjetek, vegyetek és egyetek. Jöjjetek, vegyetek bort és tejet, nem pénzért és nem fizetségért. Minek adnátok pénzt azért, ami nem kenyér? Keresményeteket azért, amivel nem lehet jól lakni. Hallgassatok csak rám, és jó ételt fogtok enni. Élvezni fogjátok a kövér falatokat. Figyeljetek rám, jöjjetek hozzám. Hallgassatok rám, és élni fogtok. Örök szövetséget kötök veletek, mert hűséges maradok Dávidhoz.
Mai nap van egy másik ima területünk is, és ezt pedig kisebb csoportokban fogjuk majd megtenni. És hát mielőtt még valakivel együtt imádkozol, legalább kérdezd meg a nevét, ha nem ismered. És mielőtt elkezdenénk a másik témáért imádkozni, az ima elején én arra kérnélek titeket, hogy áldjátok meg egymást Isten áldásával. És ugye az első imatéma az arról szólt, hogy egyénileg mi hogyan tudjuk letenni a félelmeinket, hogyan tudunk beteljesedni az Isten szeretetével, és hogyan tudunk megerősödni a mennyei elhívásunkban, mert Isten egy céllel álmodott meg minket. És nagyon jó, hogy ezt ma megtettük, de én bátorítalak titeket, hogy ezt otthon is, vagy az utcán, vagy akárhol vagytok, tegyétek meg sokszor. Mert a félelem az sokszor visszajön. És a szeretetet meg sokszor elengedjük. A második ima területünk az pedig a környezetünkre vonatkozik majd. Ugyanis nem véletlenül élünk mi itt Magyarországon. Nem véletlenül születtünk meg. És nem véletlenül vagyunk ma mi itt. És nem véletlenül lettünk megváltva. Ezek céllal történt események. És az Úr nagyon szeret minket, de nagyon szereti a nemzetünket is.
És a második ima területünk az Magyarország. Hogy imádkozunk Magyarországért. És esetleg nem magyar vagy, de itt élsz, akkor megköszönjük, ha imádkozol ezért. De mi, akik itt születtünk és magyarul beszélünk, nekünk ez a hazánk. És Magyarországnak szüksége van Jézus Krisztusra. Szüksége van az Úrra. És azért fogunk imádkozni, hogy ezt a változást a mi generációnkban megláthassuk. Mert a mi felelősségünk, hogy a mi életünkben hogyan fogjuk átadni azt az országot, ahova valók vagyunk. És nekünk van lehetőségünk segítségül hívni a mindenható Istent. Hogy változtassa meg a mi nemzetünk, a mi népünk jövőjét. Hogy az ő neve emelkedjék föl, és az ő dicsősége legyen látható. Hogy ez az ország egy jó irányba menjen előre. Hogy akik itt élnek, azok Isten védelme alatt, az ő terveiben, az ő áldásaival tudjanak élni. Hogy ne a sötétség erősödjön, hanem a világosság. És Isten arra hív minket, hogy áldjuk meg a mi nemzetünket, bölcs döntésekkel, olyan emberekkel, akik Isten félelemmel és isteni vezetéssel hoznak döntéseket. És hogy a kereszténység ne az út szélén legyen az árokparton, hanem legyen az út, amin keresztül megy ez az ország előre. És ez csodának tűnik, és az is. De az is csoda, hogy mi ismerjük az Urat. És az Úrnak terve van erre az országra, hogy terve van a mi életünkre is. És a mi elhívásunk az bele simul a mi környezetünkbe, ebbe a nemzetbe. És a mi generációnkban nekünk van lehetőségünk változást kérni, hogy az Úr látogassa meg a mi hazánkat, és hozzon egy felüdülést, hogy ez az ország Istené legyen. Úgyhogy a második ima témánk az a nemzetünkre vonatkozik, és a második Zsoltárban azt olvashassuk, hogy kérjétek tőlem, és nektek adom a nemzeteket, mint a ti örökségeteket. És hát most sok nemzetet lehetne kérni, de mi most Magyarországért fogunk imádkozni. És ennek az országnak sok területe van, sokfajta vezetője van, és nem akarok most én mindegyikre említést tenni, ahogy az Úr vezet titeket, azokra a területekre mondjatok imát, és ne felejtsétek el, hogy mutatkozzatok be, áldjátok meg egymást, és imádkozzunk Magyarországért, hogy az Úr hozzon változást. És most nem kapcsoljuk le a világot. Jó?
Köszönjük, hogy te szereted a magyar nemzetet, hiszen te álmodtad meg. Köszönjük, Uram, hogy neked egy jó terved van a mi nemzetünkre. És kérünk téged, Uram, hogy látogasd meg a mi népünket. Hozd el, Uram, a felüdülést, a változást. Tisztítsd meg, Uram, a mi népünket. És Uram, legyen ez a nemzet a tiéd. Legyen nagy itt a te neved. Látogassál meg minket, Uram, hogy tízezrek ismerjék meg a feltámadás erejét, és jelek és csodák történjenek szerte szét az országba, Uram, és mindenki az Istenhez fusson, és őt áldja, és őt imádja, hogy legyen a mi generációnk, Uram, az Istent félő generációja, akik leadják a büszkeségüket, és fölveszik az Isten szeretetét. Uram, kérlek, tisztítsd meg a mi országunkat, és hozd el a te tervedet. Áld meg, Uram, mindazokat, akik ma kormányoznak, akik döntéseket hoznak bármilyen területen, Uram. És vezesd őket, tisztítsd meg őket, és segítsd meg őket. Atyám, szükségben vagyunk, és fölismerjük, Uram, hogy csak te tudsz segíteni. És kérünk téged, hogy segítsél. Segítsél, Uram. Legyen egy áldott jövőnk, és az utánunk jövő generációnak is legyen áldott jövője, Uram. A te nagy nevedért. Törd le a gonosznak minden erejét, és hozd a te szerelmedet, Uram, a Jézus nevében. Amen. Amen. A megfáradt és nincs telen, itt reménye vár el, most minden.
napját, Isten lelke. Téged várlak, hiszek benned, élő víz folyam. Kegyelem mossa át szívem. Imádlak,
Köszönöm neked, hogy imádhattunk téged, és kereshettük az arcodat ma. És köszönjük, hogy te közöttünk voltál, Uram. Köszönjük, hogy szóltál a szívünkhöz, Uram. Köszönjük, hogy méltó vagy az imádatra, Uram. És köszönjük, hogy megemlékezhettünk, Uram, a te szeretetedről felénk ma. Köszönöm, hogy imádkozhatunk egymásért. Köszönöm, hogy felemelhettük a te nevedet, Jézus. Köszönöm, hogy imádkozhatunk az országunkért, Uram. És szeretnélek arra kérni, hogy ezeket az imákat, amelyeket feléd kiáltottunk már, ezeket hallgasd meg, és kérlek, hozz minket közelebb hozzád, kérlek, hogy érintsd meg ezt az országot,
és kérlek, hogy dolgozz az életünkben. Köszönjük neked azt, hogy itt vagy ezen a helyen. Köszönjük neked azt, hogy itt van a te szellemed. És köszönjük neked azt, hogy megérintettél minket, Uram. Amen. Amen. Kérlek, hogy foglaltok helyet még egy 3 percre jó. Mert a bejelentéseket most rendhagyom módon itt a végén fogom elmondani. A legelső az, hogy a jövő héten a Kormos Márk és a csapata fog dicsőíteni, és a Phil Metzger fogja befejezni az Ézsaiás könyvét, és nagyszerű esténk lesz, úgyhogy gyertek a jövő héten is. Június 16-án, kérlek, hogy imádkozzatok, hogy legyen jó idő, ez az első, tehát házi feladatokkal mentek magatokért, az országért, meg 16-áért is imádkozzatok, és többit majd még később mondom. Ha jó idő lesz, akkor szeretnénk egy közös pikniket csinálni a Margit szigeten, és mindannyian meg vagytok hívva. Azért oda megyünk, majd elférünk bőségesen, és hozzatok pokrócot, kaját, hogy megkínáljátok egymást, sportszereket, lesz dicsőítés, játék, megismerjük egymást egy kicsit jobban. Délután 2-kor fogunk innen indulni a gyülekezet elől, de ha egyedül is szeretné jönni, vagy később, és a Margit szigeten a nagy téren fogunk lenni, ott a legnagyobb területen, hát majd szerintem a víztorony környékén. És amikor ott végeztünk, akkor együtt bejövünk a vasárnap estére. Úgyhogy egy nagyszerű esténk lesz, és egy nagyszerű délutánunk. Tehát június 16-án, de a Facebookon az összes többi események ez is fönt lesz. A második bejelenteni való egy egészen új dolog, amilyen még nem volt, de szeretnénk, ha lenne többször. VE projekt névem egy új eseményt szeretnénk útjára indítani, és ez pénteken lesz, méghozzá az első, az június 28-án, pénteken, 6 órakor kezdődik, és 8-ig tart. Egy olyan koncertet szeretnénk tartani, ahol belépőt fogunk szedni. Méghozzá 500 forintot. Hogy kifejezhessük az Úrnak azt, hogy mi komolyan vesszük őt, és ez egy lehetőség nektek is, hogy 500 forinttal adakozzatok, tehát nem doboz fogunk körbe küldeni, hanem egy koncertet csinálunk, ahol 500 forintos belépőjegyek lesznek, és ebből az összegből a jövőben szeretnénk az Úr munkáját előrevinni, úgyhogy bátorítak titeket, hogy ha nem jöttök el, akkor is vehettek jegyet, és maximum ezzel támogatjátok az Úr munkáját, de mi szeretnénk egy nagyszerű estét varázsolni nektek az Úrral, és meg vagytok hívva egy 500 forintos jeggyel. Úgyhogy ez pedig június 28-án lesz, és a jövő héten már jegyeket lehet erre venni az alkalom után. Úgyhogy már most hirdettem, hogy a jövő héten 500 forintot hozzatok magatokkal. De ha már ma van nálatok pénzt, akkor azt mind elkérjük, mert pólókat lehet venni. Méghozzá az előtérben a 60 darabos első limitált kisszériás gyönyörű férfi és női minden méret kapható bejárat mellett a infopultnál lehet. Hát próbálni nem, de megvenni, igen. És még 2 közérdekű bejelenteni való. Az első, hogy minden vasárnap este előtt 6 órától ima szolgálat van, és mi hisszük és valljuk, és remélem, hogy ti is, hogy minden imádságban születik, és az viszi előre, és azt tartja ébren. Úgyhogy kérünk titeket, hogyha van rá lehetőségetek, akkor itt az oldalsó ABC-ben 6-tól imádkozni szoktunk, bátorítak, hogy gyertek el. És az utolsó bejelenteni való, bár nem utolsó sorban, van egy evangelizációs csapatunk, és annak van egy dráma csapata, és a jövőben valamikor majd be is mutatjuk, hogy milyen drámákat csinálnak, és erre várunk fiúkat és lányokat, hogy a különböző szerepekben eljátszhassátok mindazt, amit megtanultok a dráma csapatban. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönjük, hogy itt voltatok, legyetek nagyon áldottak, érezzétek jól magatokat, sziasztok!